Úgy tényleg eljövök a világ végére. Hótfáradtan itt ülök, várom a vonatomat Liechtensteinbe, és ez a szutyokmáv itt kísért engem. Hát miért nem takarodik el innen? Gyerekek, hihetetlen. Nem tudok olyan országba menni, ahol ne jönne szembe velem ilyen kocsi. Legközelebb Észak-Koreába megyünk. Nos hát, üdvözlök mindenkit mély tisztelettel. Közben megy ki a bregenci járat. De mi nem Bregenzbe megyünk, hanem Vaduzsba, Liechtensteinbe. Hát ugye egy Talent nem túl izgalmas talán, de innen Feldkirchből ez ugye Svájcba közlekedik, hiszen Liechtenstein kiszolgálását az ÖBB végzi. De hogy miért is olyan érdekes Liechtenstein, azt majd ott helyben elmondom nektek. Nem lesz túl hosszú az út, 10 pár perc múlva már szállunk is le. Na és hát közben megérkeztünk Sán-Vaduz megállóhelyre, ami tulajdonképpen Sán, de át lehet sétálni Vaduzba is. Számomra lehet, hogy én vagyok a nagyon azt a rohadt milyen madár repült itt el előttünk, szóval lehet, hogy én vagyok ilyen nagyon maradi, vagy nem tudom, vagy én még nem jártam ilyen helyen, de az, hogy eljöjjek júniusba valahova, és azt lássam, hogy a hegy tetején hó van, hó, öcsém, ez nekem nagyon durva. Ott is hó, meg ott is hó. Az hó. De durva. Nem tudom, én ezen most így meg vagyok rökönyödve. És itt van a felvételi épület. Ahogy mondtam, Sán és Vaduznak a közös megállóhelye, mint láthatjátok, nem állomás, de valószínűsítem, hogy állomás volt valamikor. Reggel 9 óra van egyébként. Kicsit még fáradtam, még kicsit kómásan. Szerintem ez a mai nap egy ilyen kómás nap lesz. Nem volt azért annyira pihentető ez a minikabin. És hát itt lesz a menetrend, azt meg is nézem. Ugye, amit tudni kell, hogy Feldkirch az Ausztria, Bux az pedig már Svájc, és a kettő között az ÖBB szolgáltat. Tehát Liechtenstein vasúti kiszolgálását az ÖBB végzi. Na most mi Sán-Vaduzba vagyunk, ami azt jelenti, hogy nekünk ezt kell nézni, és valószínűleg ezzel fogok majd visszamenni. Nem biztos, de valószínűleg ezzel. No, és hát nekem gyerekkoromnak egy hatalmas nagy vágya az Liechtenstein, bármennyire is furcsán hangzik ez, ugyanis, és el is mesélem nektek a sztorit, hogy honnan ered ez a történet. Ez honnan ered, hogy amikor elkezdtem először így a sportfogadással foglalkozni, aztán ugye én azóta nem foglalkozom már semennyire sem ezzel, akkor az első meccs, amit én néztem, az egy svájci másodosztályú mérkőzés volt. Ugye a Vaduz FC az egyébként a svájci bajnokságban játszik. Hát volt első osztályú, de most ismételten másodosztályú.
amikor én ezt néztem, akkor is másodosztályú volt. És fogadtam erre a meccsre, nem tudom, hogy milyen indítatásból, és egy ilyen, hát akkor még nem streaming szolgáltatón keresztül, hanem valahogyan interneten behoztam a mérkőzést élőben. És annyira megtetszett nekem, hogy a stadion mögött ilyen rohadt nagy hegyek, éppen akkor hó volt, mert egy téli időszakban volt ez, hogy mondtam, hogy én ide el akarok jönni egyszer, és őszinte leszek, nem gondoltam, hogy ez valaha sikerülni fog. De most mégis itt vagyok, és nekem ez borzasztóan furcsa érzés még. El fogunk menni a stadionhoz is, természetesen, megmutatom nektek. Egyébként ugye Liechtenstein egy adóparadicsom, nagyon gazdag ország, Európának a 4. legkisebb országa, de ha az egész földet figyelembe vesszük, akkor a 6. legkisebb ország, és a legnagyobb, vagy legnépesebb városa az Sán, tehát ahol most vagyunk. Egyébként összesen az országban laknak éppen hogyan 40 000-en. Konkrétan 40 000-en nem laknak, hanem 39 000 valahány százan, most tök mindegy. De fú, most még nagyon furcsa itt lenni. Liechtenstein egy hercegség, és nagyon nehéz itt állampolgárságot kapni. Konkrétan azt olvastam, hogy 30 évet kell itt ledolgoznod, hogy egyáltalán esélyed legyen arra, hogy te állampolgár legyél. Van egyébként valamiféle ilyen kitétel, hogyha ilyen, én nem is tudom, kb. Mint egy ilyen népszavazást tartanak, hogy te állampolgár lehessél, és akkor a hercegségnek is az engedélye kell, szóval egy ilyen nagyon bonyolult dolog, az egyetlen kitétel, amivel meg tudod ezt kerülni, de a lehetőséged onnan indul, hogy te idejössz, és 30 évet ledolgozol, és akkor talán, akkor liechtensteini állampolgár lehet, legalábbis én mondom még egyszer, ezt olvastam. De hát borzasztó nehéz itt állampolgárnak lenni, hiszen egy borzasztóan gazdag országról beszélünk, és bár az olaszoktól ismerjük a siesta fogalmát, mégis itt Liechtensteinben van Európában az egyik leghosszabb ebédszünet, mert hogy délbe itt megindul az ebédszünet, és 13:30-ig langsam nyugalom, békesség, ebéd és pihenés van, úgyhogy nagy siestázó nép a liechtensteini. Itt alig van munkanélküli, és egy pár évvel ezelőtti statisztikát találtam, hogy a bűnözés is olyan csekély, hogy a börtönviselteknek a száma egyik évben 6 személy volt, és mivel csak ugye 6 személy, ezért nem is tartanak fenn nekik külön konyhát és szakácsot, hanem itt Liechtensteinben az egyik étteremből viszik nekik az étket. No, kicsit körbenézünk, mászkálunk, elmegyünk a stadionhoz. Most legyen a cél most a stadion, így első körben. Egyébként olvastam, hogy tulajdonképpen nagyon-nagyon gazdag országról beszélünk, és mégis itt nagyon ciki a felvágoskodás, tehát hogy itt nem nagyon mutogatják az emberek, hogy nekik mennyiük van, vagyis hát legalábbis nem az, hogy mutogatni nem mutogatják, hanem ez nem menő dolog itt, hogy fú, most nekem ennyi pénzem van, meg annyi pénzem van, meg ilyen dolgom van, meg olyan dolgom van. Itt általánosságban mondhatjuk azt, hogy mindenkinek jó élete van, és van kellő mennyiségű pénze egy normális élethez. Hogyha vásárolni szeretnétek, akkor mindenképpen Ausztriába vásároljatok be, és úgy gyertek ide, mert itt brutál árak vannak, tehát nem mondok olyan hatalmas nagy dolgot, ha azt mondom, hogy ilyen 40 euró környékén is tudtok kávézóba mindössze egy bögre kávét vásárolni. És ez itt annyira nem számít durvának. No, közben itt sétálok Sánból át Vaduzba. Hát egy ilyen 40 perces túra igazából, de hát ráérünk, és nem azért jöttünk, hogy átrohanjunk itt a liechtensteini látnivalókon. Úgyhogy kellemesen megyünk. Ugye nyilván itt a vasút mellett a buszközlekedés a lehetőség az autózás mellett, de hát itt azért a gazdasági állapotot tekintve majdnem mindenkinek van autója, és nem is akármilyen. Mondjuk pont itt, amiket most láthattatok, vagy láttunk, az nem is olyan nagyon nagy extra. De
A lényeg, hogy igazából, ha nagyon-nagyon akarjátok, akkor át lehet sétálni az egész országon, és át lehet sétálni Svájcba is. Ezt meg is fogjuk majd tenni. Egyébként milyen érdekes a liechtensteini rendszám. És hát majd beszélünk a futballról is, ha már megnézzük a stadiont, ugye a Rheinparki aréna az egyetlen, ha jól tudom, ami nemzetközileg elfogadott, tehát már úgy értem, hogy a válogatott itt tud játszani a hazai mérkőzéseken, valamint ugye, ahogy mondottam is, a Vaduz játszik még ott, és a Vaduz a svájci 2-es bajnokságban játszik, ám bár a liechtensteini kupába vesz részt, ezért állandó indulója a most már azt hiszem EKL-nek, tehát a Konferencia Liga, talán így hívják. Régebben az Európa Liga állandó szereplője volt. Érdekessége, hogy ejtett már ki olyan csapatokat, mint Újpest és Fehérvár, csak hogy pár ismerős nevet mondjak. No, hát nagyon közel vagyunk már a stadionhoz, és még mindig csak 9:30 van. Kicsit nekem furcsa is ez az éjszakai vonatozás. Megvan ennek az előnye, meg a szépsége, hogy az ember tulajdonképpen reggel már ott kezd egy helyszínen, és egybe letudta a szállást, illetve az utazást. Bár még egyszer mondom, bár a videóban már elmondtam az előzőben, ha nem láttátok, nézzetek meg, hogy én mindentől függetlenül egy élményként tudom javasolni, de nem tudom javasolni úgy, hogy hát azért nem volt a legkényelmesebb ettől függetlenül. Nem volt rossz, pihentem, feküdtem, be is aludtam, de nem úgy pihentem, mint egy szálláson. Na. De hát nekem ez volt életemnek az első ilyen élménye tulajdonképpen. Most elmegyünk a Vadúzi stadionhoz, és amit még tudni kell, hogy mondtam is nektek, hogy Sán a legnépesebb város, ettől függetlenül nem Sán a főváros, hanem Vaduz. Bár itt most már, ha jól gondolom, akkor szerintem már Vaduzban vagyok, tehát a két város az teljesen össze van nőve. Ettől függetlenül most elmegyünk a Rheinparki stadionhoz, ami, ha minden igaz, akkor arra van, ott a hídon, átkelünk mi is. No hát, ha most valami hatalmas nagy stadiont vártatok, akkor végül is megkaptátok, mert a Rheinparki stadionnál járunk, és végül is ez tényleg azért nevezhető egy stadionnak, de nyilván nem egy szuper aréna, majd mindjárt belesünk minden oldalról, vagy ahonnan tudunk igazából. Tehát ilyen szép környezetben van a stadion, és amikor hát nagy ritkán van innen közvetítés, mert ugye például ha a liechtensteini válogatott itthon játszik, akkor jól lehet látni ezeket a hegyeket a háttérben mindig, és nekem nagyon-nagyon tetszett, és nem is hiszem még mindig el, hogy most én is itt vagyok. No, azért egy kis stadioni látkép. Impozáns, itt van lent a hát ilyen kis büfé, de hát nyilván ez csak meccsnapokon van nyitva. Hú, basszus, gyerekek, komolyan mondom nektek, most egy kicsit érzelgős leszek. Ezt azért nagy rész nektek is köszönhetem, hogy ilyen helyeket tudok nektek megmutatni, és én ilyen helyeken járhatok. Úgyhogy minden támogatómnak, és ez jelentsen bármilyen formátumot, tehát feliratkozó, lájkoló, és aki anyagilag is hozzájárul ahhoz, hogy ilyen helyekre tudjak menni és megmutatni nektek. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, elképesztően király. Most visszamegyünk Sánba, és ott van egy híd, azon át tudunk menni a svájci oldalra, úgyhogy most az a terv, és igazából majd onnan fogok visszavonatozni. Igazából a mai terv az mindösszesen annyi, hogy itt Liechtensteinbe ellötyögünk, nem terveztem már a többet, és innen majd vissza fogok menni Innsbruckba, legalábbis így tervezem, még nincsen szállásom, még semmim nincs konkrétan, úgyhogy valószínűsítem, hogy Innsbruckba kerítek egy szállást magamnak. És ja igen, mi a terv még? Hát nagyon sok minden igazából. Megyünk még Olaszba, Innsbruckba villamosozás, Svájcba utazás. Tényleg nem tudok más mondani, srácok. Addig maradunk, ameddig
futja, nem az erőnkből, hanem ebből, úgyhogy ezt továbbra is tudjátok támogatni lent a leírásba. A nyáron minden hónapban tervezek egy ilyen nagyobb kiruccanást, ahogy mondtam, most meg lett cserélve, tehát augusztusban megyünk Litvániába. Ez egyébként tényleg be volt tervezve, de ez mondjuk augusztusra lett volna téve, attól a ponttól, ami után úgy beszéltem meg a szállásadommal Litvániába, hogy most megyek, de most akkor mégiscsak megfordítottuk, és tulajdonképpen most az teljesen eredeti projektet csináljuk, mert én ezt terveztem annak idején eredendően ebbe a hónapba. No, most ez az út átvezet Svájcba, át is fogunk menni, és láthatjátok, hogy a sorompó kis szakállas. Ugye itt megy át ott a vadúzi felvételi épület, ahol leszálltunk, és akkor most átmegyünk Svájcba, ami egy ilyen 20 pár perces séta, elméletileg végig lesz gyalogos út, tehát nem kell aggódnom. Pompatájak gyerekek, azt a mindenit. Sajnos egy rohadt mágnes nem találtam sehol sem, pedig anyumnak megígértem, hogy hozok, de azt akartam mondani, hogy Sámba, de szóval sem Sámba, sem pedig Vadúzba nem volt. Sajnos. Nézd meg, és már megint valaki beírja, hogy ez Nyíregyháza. Milyen Nyíregyháza? Sokan néztek engem Nyíregyházáról? Hát én több százezer kilométerre vagyok Nyíregyházától. No, és hát itt is vagyunk a határon, ott a Liechtensteini lobogó, és a híd túloldalra, hát tulajdonképpen a közepétől már Svájc, ott is van téve a tábla. Reméljük ezen az oldalon is lesz valami, mert egy selfit azért csak nyomnék, ha már életemben először átlépek Svájcba. Mondjuk életemben először léptem Liechtensteinbe is, szóval duplán durva nap. Na. Ó, de szép. Gyerekek, hát ez igen. Ez igen. Az igen. No, ez pedig len a svájci Liechtensteini határ. Itt még Liechtensteinben vagyunk, itt már Svájcban vagyunk. Tehát akkor itt vagyunk a Liechtenstein-svájci határon. Konkrétan még Liechtensteinből nézzük Svájcot, itt már Svájcból nézzük Liechtensteint. És hát akkor itt vagyunk, Bux, talán így kell helyesen mondani. 11:45-kor jön ide a zürichi járat, és szerintem ott van hátul tárolón a Talent, ami majd a miénk lesz. De még, hát jócskán később, egy óra múlva. Úgyhogy ráérünk még itt bolyongani egy keveset. Hát ez a legközelebbi svájci állomás a Liechtensteini vonulathoz. Ide gyalogosan is át tudtok sétálni, hogyha bírjátok a sétát, mert azért nem 2 perc volt. Megnézem itt a várost. Hát ha kapok legalább itt egy mágnest. Na, Svájcba se voltunk még együtt, srácok. És hát igen, itt az emberek használják a biciklit, és a biciklis tárolót is. Láthatjátok, ki van használva. Meg van egy kiállított gőzös, de hát igazából az Magyarországon sem nagyon hat meg. És nézzétek, mi jött ott be. Borzasztó izgalmas dolog. Na, felismeritek?